Sziasztok, sziasztok, én Fruit Mouse vagyok, és, mint már mondtam az előző videóban, egy új sorozatot fogunk kezdeni, igen, és ez a Bully Battle. Nagyon hülyeség, de ezt szeretem azért, és mostantól be akarom én ezt a rendszert, hogy naponta 2 videó, nem biztos, hogy sikerül, de megpróbálkozom, hát akkor menjünk is be egybe, például ebbe itt, ami már hamarosan kezdődik. Azaz 10 másodperc múlva. És akkor... Mi ez a not phone trains? Nem tudom mi. Na, hát akkor gyógyszert kell építenünk. Fuck! Az nehéz lesz. Milyen gyógyszert? Jó, akkor könnyű. Most akkor könnyű vagy nehéz? Hát, azt még én sem tudom magam. Hát, ez egy kurva szar gyógyszer. Ezért mondom az meg. Én nekem nem való ez a Build Battle. De akinek igen, annak azok jók szoktak lenni általában. És komolyan? Látjátok? What the fuck pro, érted? Okés. Hogy miért van ez, azt nem tudom, de nagyon sokan írnak már ilyen hülyeségeket. Vagy úgy értve, hogy hülyeségeket, hogy... nem tudom, hogy ennyire híres vagyok, mert nem vagyok ennyire híres. Én még nem tudok róla. Vagy igen, akkor szóljatok gyorsan, mert én erről nem tudom. Viszont nekem nagyon szar. Oks. Na hát már lefizettem vagy gyereket, akit nem is lefizettem, hanem... De várjál, maga a gyógyszert vagy a dobozt is le lehet. Na hát nem gyönyörű. Rájöttem amúgy, hogy a dobozt is le lehet, de én gyógyszert csináltam, viszont ez ide nem biztos, hogy ide ez kell. Amúgy rájöttem, hogy vannak ezek a sárga kis izék, tudjátok, nem tudom milyen vitamin, ne kérdezzétek, valamilyen vitamin, vagy gyógyszerszerű, azok a sárgák, ami ilyen kis műanyag cuccban van. Hát ez az akar lenni. Majd kíváncsi vagyok, mennyi pontot adnak rá. Wow, ez szar lett, nagyon. És pont, hogy végeztem, te jó Isten. De, bassz meg. Én ezt nem hiszem el. Na mindegy, nekem nagyon szar lett. Mert bazd meg, csak üveget csináltam, hát nagyon rossz. Majd még fogok ilyen videót csinálni, de ez egy 3 pontos, de úristen. Az enyém ez nagyon gagyi lett. Hát igen, de miért ilyen fas gyógyszer? Nem a következőnek, ami értelmesebbet ad be. Pipi Joe. Na hát ez nem tudom mi. Jó, de hülye vagyok. Hát ez mindegy, ez 2 pontot érdemet volna. Mert rájöttem mi az csak, hogy ez ott mi. Ne, 2. Nekem olyan szar lett, hogy ez valami hihetetlen. Istenem, ez az enyém. Mert csak egy üveg. Gágyó, nagyon. Okés. De miért mindenki akar 5-öt adni nekem? Fura. Először is ezt akartam. Na mindegy. Ez 1 pont. Ez mi? Amúgy. Garat.
Hát, 3. Inkább a 4 felé nyújlik, de inkább adjon meg a 3. Mert ez se annyira nehéz amúgy. De az enyém az full gáz. Az arra miért nem egyet adtak? Az nem jó így, hogy így. Na mindegy, hát, hogy miért adtak nekem 5-öt, azt nem tudom. És ez egy 1 pontos. Ja. Amúgy mit ért rá? Mert mindenki oda ment. Na mindegy, 5 pont. De amúgy nem is lett olyan rossz. Ja, ez ilyen 5 pontos. Tök szép. Nem lett rossz. Remélem bele leszek a top 3-ban, mert... Habár, azzal max nem leszek semmelyik. Nem leszek benne a top 3-ba szerintem. De, még ki tudja? Kis bogi. Ez 2. És ez is kérdés, ez is kérdés, hogy 2. Mert ez elég fura. Nézzetek már rá. Először azt hittem, hogy csuzli. Aztán rájöttem, hogy nem akarom kimondani mi, aztán jó. Nem undorítóság, csak hogy ez illegális, de mindegy, és akkor aztán rájöttem, hogy ez 2 pont. És ez mi? Fuck. Nem ez, hogyha valaki érti, akkor... 1. De mi ez? Erre nem jövök rá soha szerintem. Penhó. 3. Mivel a másiknak is 3-at adtam, neki is 3-at adok, pedig 4-et kellett volna. De hát már mindegy. És akkor tuti, hogy... az a penezike még nem volt. Nem mindegy, az enyém, én biztos nem leszek benne a top 3-ban. Mondom, veszítettem. Hát, ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok el lájkot, illetve iratkozzatok föl. Én Fruitmouse voltam. Sziasztok!